Tor olyan webböngésző, ahol anonim lehetsz az interneten. Töltsd le a fájlt a www.torprojekt.org-ról. Letöltötted a Tor Browser .exe fájlt. Tor Browser .exe fájlt ki kell csomagolni. Ehhez nyisd meg a terminált. CD letöltések parancsal megnyitjuk a letöltés mappát. ls parancsal megtekintjük mappa tartalmát. Megkeressük a Tor Browser .exe fájlt. Ezt a fájlt fogjuk kicsomagolni. tar-xf parancsal másold be Tor Browser .exe fájl nevét. ls parancsal újból megtekintjük a letöltések mappa tartalmát. Megkeressük a kicsomagolt fájlt. Megnyitjuk a fájlt CD Tor Browser parancsal. ls parancsal kilistázzuk a mappa tartalmát. Beírjuk a következő parancsot sudo chmod x start-tor-browser.desktop. A chmod x segítségével a megadott fájl jelenlegi tulajdonos felhasználója végrehajtási jogosultságot adhat hozzá. ls parancsal újból kilistázzuk a mappa tartalmát. Per start-tor-browser.desktop parancsal elindítjuk a Tor webböngészőt. Következő videóban részletesen beszélek a Tor böngészőről.